Sziasztok! DNS Maja vagyok, Access Consciousness minősített facilitátor, és ez a második nap a 30 napos videó kihívásból, amikor bejelentkezem. Az előző kis videómat nagyon sokan lájkoltátok, és nagyon sok szuper visszajelzést kaptam, és ezt meg szeretném mindenkinek köszönni. És ezzel kapcsolatban még azt szeretném mondani, hogy ugye az akkori téma, a tegnapi téma az volt, hogy mi az, ami boldoggá teszi a testedet, mi az az egy valami, amit választhatsz, vagy akár több, ami boldoggá teszi a testedet. És például most itt vagyok egy csodálatos kertben, ez a Volt Kertészeti Egyetemnek az arborétuma, itt a háttérben látszódik, és itt a madárcsicsergés és ez a csodálatos környezet, ez az én testemet határozottan boldoggá teszi. Úgyhogy ez az egyik dolog, amit most mai nap én adok neki, és mi más lehetséges még ezen kívül. A mai nap eszköze, amit szeretnék veletek megosztani, az szintén az első videóval kapcsolatos. Az első videóban úgy vágtam bele, hogy nem is gondolkoztam rajta. Megláttam ezt az ötletet, és azt mondtam, hogy oké, csinálom. Nem gondolkodtam el, hogy milyen témákról fogok beszélni 30 napon keresztül, hogy van-e mit mondanom. És csak belevágtam. És ahogy elkészítettem az első videót, rögtön utána megrohantak az ötletek, és úgy zsizsegett a fejem az ötletektől, és ilyenkor nagyon jól jön egy ötletfüzet, ez az én ötletfüzetem, és ebbe szoktam leírni az ötleteimet, és mielőtt elkezdtem például ezt a videót felvenni, itt üldögéltem a parkba, és írogattam, hogy oké, milyen ötleteket szeretnék majd, vagy milyen témákat szeretnék majd megosztani ezekben a rövid kis videókban. És hát egy napig vártam az ötletek lejegyzetelésével, és meg kell mondjam, egy kicsit megijedtem, hogy úristen, nem fog eszembe jutni semmi, mert olyan sokáig húztam. És az elején egy picit nyögvenyelős volt, az első 3 ötlet volt, az ilyen, oké, ez a 3, és utána beindult. Olyan volt, mintha átszakadt volna egy gát, és ömlöttek az ötletek, nem bírtam elég gyorsan írni. Szóval mi kéne ahhoz, hogy leírjad az ötleteidet, amikor eszedbe jutnak, vagy ha nincsen a közeledben mondjuk toll, papír, ceruza, akkor megkérnéd az ötleteket, hogy jöjjenek vissza akkor, amikor van erre lehetőséged. Adj meg nekik egy időpontot, hogy oké, most nem, de mondjuk este 8-kor már otthon leszek, akkor ott az íróasztalon biztos, hogy lesz toll és papír is, és akkor ott akkor leírlak, és akkor gyere vissza. Úgyhogy milyen módokon tudod lejegyzetelni az ötleteidet? Ugye modern világban élünk, lehet a telefonodba írni, mi van akkor, hogyha a diktafonra mondod föl, ugye a telefonnak is van diktafon funkciója, az okos telefonoknak manapság, szóval, hogy milyen sokféleképpen tudod lerögzíteni, mi az, ami neked működik, és szerintem nagyon praktikus, hogyha egy helyen vannak az ötleteid, tehát hogyha bele tudod írni mondjuk egy ilyen kis füzetkébe, vagy ilyen kis könyvecskébe, ami neked működik, hogy aztán bele tudjál lapozni, mert az ötletek nem úgy jönnek, hogy egy ötlet, amit most rögtön meg kell valósítani, mert nagyon sokszor úgy jönnek az ötleteink, hogy későbbre valóak, a jövőnek vannak az ötlet, a jövőre vannak az ötleteink, és ilyenkor érdemes föltenni minden egyes ötletre a kérdést, hogy most akarsz megvalósulni, vagy később? Most, vagy a jövőre? Jövőben akarsz valamikor megvalósulni. És lesz egy energiája annak, hogy melyik az, hogyha most, akkor meg lesz az energia, hogy most. Vagy hogy ez majd később. És hogy leírod őket, akkor utána bele tudsz lapozni a könyvecskébe, vagy a fizetecskébe, és akkor meg tudod kérdezni őket, hogy most vagy később, most vagy később. Úgyhogy beszélgethetsz az ötleteiddel. Szóval mi kéne ahhoz, hogy neked is legyen egy ötletfüzeted,
és milyen hozzájárulás lenne az életedhez és a teremtéseidhez, hogyha létrehoznál egy ilyen ötletfüzetet. És hányatoknak van már ötletfüzete? Erre is kíváncsi lennék. Szóval remélem segített ez a kis videó, és holnap egy újabb videóval fogok jelentkezni. Addig is, sziasztok!